Üdvözlök mindenkit a Süsmék Podcast első epizódjában, ami a hozzánk hasonló lelkes, hobbi és profi cukrászoknak egyaránt szól. Egy interjúval indítunk, amelyben a Süsmék webshop egyik alapítójával és ügyvezetőjével, Csömör Borival beszélgetünk. Bori okleveles cukrászként évek óta készít finomabbnál finomabb süteményeket, úgyhogy üdvözlünk a műsorban. Köszönöm szépen a meghívást, örülök, hogy itt is megoszthatom a sütés iránti szenvedélyemet a hallgatókkal. Be kell vallanom, hogy én meglehetősen amatőr módon recepteket betűről betűre követve szoktam sütni, hát és az sem heti rendszerességgel, hogy őszinte legyek, de téged mi inspirált, hogy profi cukrász legyél? Igazából ez egy szenvedély, ami már elég korán kialakult bennem. Mindig is szerettem kísérletezni a konyhában, főleg a desszertekkel, és az öröm, hogy valami szépet és finomat alkothatok, és ezek után láthatom mások arcán is az elégedett mosolyt, miután megkóstolják. Igazából ez az, ami végig inspirál engem. Hát ezt nem csodálom. És ha már az alkotásnál tartunk, a Süsmék webshopja rengeteg kelléket kínál a sütéshez, ugyebár vannak olyan nélkülözhetetlen eszközök, amiket ajánlanál a hallgatóinknak, legyenek akár kezdők, akár tapasztaltabb cukrászok? Abszolút, persze van néhány alapvető dolog, amivel szerintem mindenkinek rendelkeznie kell. Az mondjuk egy masszív, de kézhez álló habverő, ami mindig nagyon jól tud jönni, vagy minőségi sütőformák is hasonló kategóriába tartoznak szerintem. Persze nyilván ne felejtsük el a szilikon spatulát sem, hogy a tésztának például egyetlen cseppjét se veszítsük kárba, amikor kiöntjük a tálunkból. Mit gondolsz a sodrófáról, mert azt így nem említetted? Én ezt amatőr módon egy üveg borral menedzseltem, amíg nem szereztem be egy ilyen kelléket, és hát nyilvánvalóan ezért, még hogy el is érte a célját, de sokkal másabb egy igazi sodrófával csinálni. Az is beletartozik szerinted az alapvető kellékek közé? Igen, bár, hogy őszinte legyek, én is sokszor használtam boros üveget, vagy akár olyan termoszt, aminek nem mintás az oldala, éppen nem volt kéznél sodrófa, de természetesen sokkal könnyebb és egyenletesebb és szebb tésztát kaphatunk, ha mondjuk beruházunk egy rendes sodrófára is. Úgyhogy aki teheti, annak mindenképpen ajánlom. Na, jó, ez szuper. Ezek valóban hasznos tanácsok szerintem. Azt is tudom, hogy sok otthoni cukrásznak vagy hobbisütőnek szokott gondot okozni a torta díszítése, vagy a sütemény díszítése. Van esetleg még valamilyen tippet azoknak, akik szeretnének mondjuk ebben, tehát a torta készítésben és díszítésben szintet lépni? Igazából, mikor elkezdtem a cukrászkodást, akkor azért az nekem is sokszor tényleg gondot jelentett a tortának a díszítése, viszont erre is igaz, mint sok más dologra, hogy kizárólag a gyakorlat teszi a mestert, úgyhogy tényleg gyakorolni és gyakorolni kell folyamatosan, illetve nyilván nagyon fontos, hogy olyan jó minőségű habzsákunk legyen, vagy díszítőcsövünk, amiket tudunk használni a díszítéskor, és persze nyilván azt is, hogy tudjuk, hogy hogyan kell ezeket használni, úgyhogy amit tudok ajánlani, hogy amikor még nagyon kevés fogalma van a használatáról a készítőjének, akkor például az interneten nézzen oktató videót az adott márkának a díszítőcsövéről, vagy a habzsákának a használatáról. Ez sokszor tud segítséget jelenteni, illetve az is nyilván nagyon fontos, hogy ne féljünk kísérletezni ilyenkor, próbáljunk ki különböző színeket, vagy akár textúrákat is, és akkor így a folyamat közben úgy is meg fogjuk találni, hogy mi az, ami nekünk beválik, vagy mi az, ami ízlésünk szerint megfelelő lehet, és ehhez például a mi webshopunkban is nagyon sokféle ételfesték szerepel. Szuper, szuper. Nagyon köszönöm, hogy megosztottad velünk a meglátásaidat, és öröm volt veled erről beszélgetni. Köszönöm szépen még egyszer a meghívást, és remélem, hogy a hallgatók is kaptak némi inspirációt, hogy süssenek még. Ezzel a végére is értünk az első epizódunknak, legközelebb további tippekkel, trükkökkel és inspirációval jelentkezünk. Hát addig is jó sütést mindenkinek. Sziasztok!